Sziasztok! Zafira üzeni, hogy sziasztok. Ja, de ez ha felint elmegy. Remélem, hogy felveszi a hangot, és nem tudom. Hát akkor igen, sziasztok! Nem áll, vétem még vagyok a gyíkó. Jöjj ide szép, ugye gyönyörű. Oda néz. Nem gyilkos, nem gyilkos. Ez Babi mondta régen. Párom írta, hogy jön haza. Nagyon jó. Nagyon jó. Ide a videó. Nem tudom, hova menjek. Bocsánat, ha egyet pont nem látok, de... Az a lényeg, hogy látjátok Bórit, Hát a gyilkos, megint mindjárt meghalok. Ó, Istenem. Állj, Bercs, kisebb, Bercs, segítek. De szép voltál tényleg. Jaj, hagyjál! Meghaltam, Zafi, segíts. Nem tudok, engem is elfogott. Ez jó. Módi, állj meg! Ja, itt a gyilkos, te menjél! Látom. Állj már meg, gyilkos. Segíts. Jó, hogy segíts! Csúszhatunk utána. Nem baj. Srácok, ennek a játéknak az a lényeg, én mutattam Módinak, de az a lényeg, hogy vannak ilyen öngyilkosok, akiknek el kell kapni az embereket, de így a többi ember, ha elkapja az embereket, és még ha valaki él, akkor ha oda megy hozzá, akkor felhírdálja, fel is tudja venni. Mint ahogy most itt cipelnek engem, mint a sózsákot. Hát igen, de ahogy engem is, csak én nem látom. Köszi! Ne szaladjunk. Gyertek, fáll engem. Köszönöm. Hát azt nem találna megint jön a gyilkos. Hát! Megint Én nem meghaltam. hiszem. Úr, én nem hiszem el tőle. Na. Akkor... Hát de ez azért van, hogy ilyen vonzó a karakterem. Jaj! Nem áll! Hoppá! Is meghaltam. Látom. Ráadásul engem ejtettél el. Aha. Na, most valaki felkapott. Visszatel, rohan, fut, fut, ugrál, dobál. Na. Segítsél már, ne csak cipelj. Ó. Srácok, amúgy nekem is van YouTube szépen csatornám, ha akartok iratkozni fel. Atya világ, hogy megyek, már csak fél lábbal vonszolom magam. Srácok, az én YouTube csatornámnak az a nem hogy Zafi, nem szeretem, hogyha híresztelik magukat az emberek az én csatornámon. Jó, nem baj, csak úgy voltam. Meghaltál? Mert Itt a kis házikó. akkor most már jön haza.